Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Úr az én örök részem és kelyhem. Te irányítod, Uram, sorsomat. A mérőzsinól értékes részt juttatott nekem, valóban pompás az én örök részem. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, ami Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvérek, a mai nap az Nagyon Szent Egyház, Szent Johanna Chantal, Szent Johanna Franciskára emlékezik, a vizitációs nővéreknek rendjének a megalapítójára. Ő férjes asszony volt, aztán a férje meghalt, és akkor egy nagy belső indítatást érzett arra, Isten szeretetét, vonzó szeretetét, hogy az életét a szegényeknek a gondozására szentelje. És így alapította meg a vizitációs nővéreknek a rendjét. Ezt a szentmisét több szándékra is felajánljuk. Elsősorban Ritáért, az ő testi, lelki gazdagodásáért, gyógyulásáért. Ő is érezze azt, hogy küldetése van a világban, és ezt az Isten kegyelmével meg tudja valósítani. Ugyanakkor a szentmisét szerzetes rendeknek a működésért is felajánljuk, akiknek a tagjai arra kötelezték el magukat, hogy másokat gyógyítsanak, Isten szeretetét közvetítsék. Most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Újra és újra átgondolom az életemet, mit kíván tőlem az Isten. Föl tudom-e ismerni azt a lelkem mélyén, hogy miben kell esetleg változnom, milyen feladatokat kapok az Istentől, amit teljesítenem kell. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Uram, irgalmazz! Krisztus, kegyelmez! Uram, irgalmazz! Könyörögjünk, Istenünk, te Chantal Szent Johanna Franciskát választottad, életútján kiváló érdemekkel ékesítetted. Közbejárására engedd, hogy hűséggel teljesítsük élethivatásunkat, és szüntelenül jó példát adjunk. Ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a szent élekkel egységben, Isten mindörökkön örökké.
Olvasmány Ezekiel próféta könyvéből. Szent városának, Jeruzsálemnek ezt mondja az Úr, az Isten. Úgy bánok veled, ahogy te viselkedtél, semmibe vetted az esküdés, megszedtek szövetségemet. Én azonban nem felejtem a szövetséget, amelyet ifjúságod napjaiban veled kötöttem, és ezért új és örök szövetségre lépek majd veled. Te meg visszaemlékezel útjaidra, és szégyenkezel, amikor majd veszem nővéreidet és húgaidat, és leányaidól neked adom őket, de nem a veled való szövetség alapján. Megújítom veled a szövetséget, és megtudod, hogy én vagyok az Úr. Akkor majd emlékezni és szégyenkezni fogsz, és szégyenedben szóhoz se tudsz jutni, mert majd megbocsájtom minden gonosz tettedet, amelyet csak elkövettél, mondja az Úr, a te Istened. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Zsoltár válasz. Lecsillapodott haragod, Istenem, és megvigasztaltál engem. Lecsillapodott haragod, Istenem, és megvigasztaltál engem. Íme, Isten az én üdvösségem, bízom benne, és nem félek, mert az Úr az én erősségem és dicsőségem, ő lett nékem szabadulásom. Lecsillapodott haragod, Istenem, és megvigasztaltál engem. Adjatok hálát az Úrnak, magasztaljátok az ő nevét, a népek köz hirdessétek tetteit, emlékezzetek meg arról, hogy fölséges az ő neve. Lecsillapodott haragod, Istenem, és megvigasztaltál engem. Zengjetek dalt az Úrnak, mert csodás dolgokat művelt, tudja meg az egész világ. Újongjatok és dicséretet mondjatok, Sion lakói, mert nagy a ti körötökben Izrael szentje. Lecsillapodott haragod, Istenem, és megvigasztaltál engem. Halleluja! Isten tanítását ne vegyétek emberi szónak, hanem Isten igéjének, mert valóban az. Halleluja! Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Máté könyvéből. Egy alkalommal a farizeusok próbára akarták tenni Jézust. Megkérdezték tőle, szabad-e a férfinak bármilyen okból elbocsájtani a feleségét? Jézus ezt felelte. Nem olvastátok-e, hogy a Teremtő kezdetben férfinak és nőnek teremtette az embert, és azt mondta, a férfi ezért elhagyja atyát, anyját, feleségehez ragaszkodik, és ketten egy test lesznek. Így már nem ketten vannak, hanem csak egy test, ami tehát Isten egybe kötött ember szét ne válassza. A farizeusok azonban tovább erősködtek. Miért írta hát elő Mózes, hogy vállólevet lehet kiállítani, és úgy kell elbocsájtani a feleséget? Jézus kijelentette. Mózes a kemény szívűségetek miatt engedte meg, hogy elbocsássátok feleségeteket, de kezdetben ez nem így volt. Mondom nektek, aki elbocsátja a feleségét, ha csak nem a paráznassága miatt, és mást veszel, házasságtörést követel. Erre a tanítványok megjegyezték. Ha így áll a dolog férj és feleség között, akkor nem érdemes megházasodni. Jézus így válaszolt. Nem mindenki tudja ezt felfogni, hanem csak az, akinek az Isten megadja. Mert van, aki úgy született, hogy alkalmatlan a házasságra, és van, akit Isten, akit emberek tették ilyenné, de van, aki a mennyek országáért önként lemond róla. Aki fel tudja fogni, fogja föl. Ezek az evangéliumi. Kedves testvérek, a mai evangélium két olyan erényt vagy értéket állít elénk, amiről mindenféleképpen elmélkednünk kell, hiszen a mai világ ezt kétségben vonja. Az egyik ilyen erény vagy érték házasság szentsége, mi keresztények, katolikusok szentségnek is nevezzük. Házasságnak a felbonthatatlansága, vagy a hűség.
Az embert Isten úgy teremtette meg, hogy vágyódik arra, hogy teljesen odaajándékozza magát a másiknak, és a másikat pedig, mint ajándékot teljesen elfogadja, és így vágyódik a hűségre is, tehát a felbonthatatlanságra is. De mégis az emberi természet sebzettsége miatt a tapasztalat azt, hogy nagyon sok kísértés éri a házasságot. És ezért már Jézus korában ugye voltak olyan rabbik, meg is nevezik, hogy kik, például Sammáj, vagy később Hillél, akik magyarázták ezt, és bizonyos esetekben engedékenyebbek voltak. Ezért magyarázható ez a mai evangéliumban azt, hogy hát a farizeusok erről az oldaláról közelítették meg. Jézus pedig visszautal a teremtése Istennek a tervére. Tehát az Isten egy kapcsolatot egynek teremtett, a férfi és a nő kapcsolatát, és aztán elszűzi hozzá azt, hogy amit az Isten egybe kötött ember szét ne válassza. Az egyház, a katolikus egyház azt tanítja, hogy igen, erre vágyódunk, de ahhoz, hogy valaki meg tudja tartani ezt a természetéből fakadó életszentséget, vagy értéket, ahhoz Isten kegyelmére van szükség. Igen, a házassága az égben köttetik, de annak a megtartására, vagy hűségnek a megtartására állandóan kegyelemre van szükség. És ezt a megváltás kegyelme adja, el kell fogadni Istentől, mint ajándékot. A másik ilyen érték, ami a mai evangéliumban újra ugye megjelenik előttünk, ez pedig az Isten országáért, szó szerint, így magyaráz Jézus, hogy Isten országáért vállalt tisztaság vagy szüzesség. Ez is emberi oldalról néz, az emberi természet oldaláról nézve megalapozott, mert hogyha egyszer valaki fölismerte azt, hogy ami egészen különleges küldetése van az Istentől, akkor elképzelhető az emberi ész segítségével is, hogy akkor lemond más egyéb értékre, azt olyan nagy értéknek tartja. Viszont a megéléséhez, a megvalósításhoz megint kegyelemre van szükség. És ezért beszélünk papszentelésről, és ezért beszélünk fogadalmakról is, ahol az Istennek a kegyelmét, Istennek a szeretetét is kérjük, ezt a szentségben ezt megkapja az ember, hogy ezt a küzdelmet állandóan meg tudja vívni. És ezáltal válik nagyon szépen fogalmazva, meg ez Szent János, második János Pál pápa fénylő jellé a világ számára. Mert megkapja azt a kegyelmet, azt a szeretetet, ami lefoglalja, ami erőt ad neki ahhoz, hogy a kísértéseknek ellene tudjon állni. Tehát mind a két eset, tehát a házasság felbonthatatlansága, vagy érték, és ugyanakkor pedig a papi nőtlenség, cölibátus vagy a szüzesség, a természet feletti oldaláról érthető meg világosan. Mind a kettő ajándék. Vágyódhat az ember utána a természete alapján, de annak a megvalósításhoz természet feletti kegyelem kell, ajándék, Isten ajándéka. Ezért mondja Jézus, aki fel tudja fogni, fogja föl. Ajándék szükség hozzá, kegyelem szükséges. És a mai napnak a szentje, Sántál Szent Johanna Franciska, élete is mutatja ezt. Ő férjes asszony, volt 4 gyermeke szült, és amikor a férje meghalt, akkor érezte azt, hogy az Isten valami különleges feladatra hívja. És ezért egy szerzetes rendet hozott létre. És ezután pedig az Isten kegyelme, Istennek a szeretete adta számára azt az előtt, hogy a tisztaságot meg tudja őrizni fénylő módon. Mások számára is példamutató módon. Ezért nagyon fontos az, hogy minden életállapotban az lehet egy házas életállapot, vagy egy papi szerzetes életállapot, imádkoznunk kell ahhoz, hogy a megkapott kegyelmet föl tudjuk használni, a világ kísértéseit el tudjuk utasítani, és így azt a küldetést, amit az Istentől kaptunk, azt teljesíteni tudjuk. Kérjük testvéreim, teljes szívünkből, lelkünkből, a mi Urunkat, Jézus Krisztust, aki kereszthalála árán meghozta nekünk a bűnbocsánatot és a kiengesztelődést. Itt egybe gyűlt és az egész világon elterjedt egyházáért kérjük Urunkat, mint téged, hallgass meg minket. Szentséges Atyánkért, Ferenc pápáért,
püspökeinkért, az egyházi rend minden tagjáért és munkatársaikért kérjük, Urunkat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Az egyházak közötti békességért és a népek nyugalmáért kérjük, Urunkat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Azokért, akik az egyházban az irgalmasság cselekedeteit gyakorolják, kérjük, Urunkat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Városunkért és minden lakójának jólétéért és üdvösségéért kérjük, Urunkat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Mennyei Atyánk, ezt a szentmisét, mit a testvérünkért ajánljuk föl, el tudja fogadni a te kegyelmedet, szeretetedet, és ezáltal a küldetését teljesíteni tudja. Hallgass meg, Urunk. Mennyei Atyánk, ezt a szentmisét azokért is felajánljuk, akik nehéz helyzetben vannak, vagy bizonytalan helyzetben vannak, tudjanak imádkozni, föl tudják ismerni a te akaratodat, és el tudják fogadni azt a kegyelmet, amivel egy feladatra küldöd őket. Hallgass meg, Urunk! Urunk Jézus Krisztus, nyújts ki segítő jobbodat néped felé, amikor irgalmadért esedezik. Ne engedd, hogy kárba veszten a világ életért ontod drága véred. Hálítsd el az emberiségre leselkedő veszedelmet, hogy vigasztalást találjunk halandó életünkben. Odaát pedig elnyerjük az örök boldogságot, aki esz és uralkodol mindörökkön örökké. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkészűségedből kaptuk a kenyeret. Fölajánljuk néked, mint a föld termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra az élet kenyere. A bor és a víz titka által részesünk annak istenségében, akik egyesen részese lett emberségünknek. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkezűségedből kaptuk a bort. Fölajánljuk néked, mint a szőtő termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra a lélek itala. Mosd, Uram, bűneimet, vétkeimtől tisztíts meg engem. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anyaszent Egyház javára. Istenünk, te Sántál Szent Joanna Franciska szerzetesnél lelkében a régi ember helyére saját képedre kialakítottad az újat. Add, hogy mi is lélekben megújulva ajánlassuk fel ezt az engesztelő áldozatot Krisztussal, mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenhat örök Isten. Mert magasztalnunk kell gondviselés egy csodálatos titkát, hogy választottaidban, akik országodért magukat Krisztusnak szentelték, a gyarló embert az ősi ártatlanság állapotára hívod. Így már most megtapasztalja azokat a javakat, amelyeket a jövendő életben teljesen birtokol. Most ezért a szentekkel és minden angyallal együtt dicsőítünk téged, és vég nélkül mondjuk. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséged betölti a mennyet és a földet. Hozsanna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, hozsanna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd rá szent lelkedet,
hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és itt elvalljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Ezért hiad halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét. És hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Te tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről. Elsősorban a háború áldozataira gondolunk, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Sarvas boldogasszonnyal, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a Szent Apostolokkal, a mai nap szentjével, Szent Chantal Johanna Franciskával és minden szenttel együtt. Akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa. Ő vele, és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Üdvözítünk parancsára és isteni tanítása szerint, így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki összes uralkodol
mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul a szín le. Most közösen elmondjuk a lelki áldozási imáját azokkal, akik akadályoztatva vannak, és ezért nem tudnak részt venni ezen a szentmisén. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Bizony mondom nektek, hogy ti, akik mindent elhagytatok és követtetek engem, százszoros jutalomban részesültök, és megkapjátok az örök életet.
Könyörögjünk. Kérünk mindenható Istenünk, hogy mi, tehát ennek a szentségnek ereje táplál, Sántál Szent Joanna Franciska szerzetesnő példájára, téged mindennél jobban keressünk, és ebben a világban az új ember vonásait viseljük Krisztussal, mi Urunk által. És pedig a küzdelmeinkhez gonosszal szemben kérjük Szent Mihály Arkangyal segítségét. Szent Mihály Arkangyal védelmez minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig a mennyei sereg vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszíts vissza a kárhozat helyére. Amen. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A szentmise véget ért, menjetek békével.